Sziasztok! Már több mint 10 éve főzök itthon sört. A receptes füzetkém tanúsága szerint ez alatt már több mint 60 főzetet készítettem, úgyhogy összegyűlt némi tapasztalat ez alatt erről a témáról. Ezért úgy gondoltam, hogy készítek egy videósorozatot, amiben részletesen megmutatom, amit szerintem az otthoni sörfőzésről tudni érdemes. Ez ennek a sorozatnak az első része. Ebben először megnézzük, hogy milyen alapanyagokból, milyen folyamatok során készül a sör, és ennek kapcsán azt is végig tudjuk nézni, hogy ezekhez a folyamatokhoz milyen eszközökre van szükség. Megnézzük egyrészt azt, hogy ha teljesen kezdőként akarsz belevágni, akkor mik azok az eszközök és felszerelések, amire feltétlenül szükség van, és megnézzük azt is, hogy mik azok, amikre nincs feltétlenül szükség, de meggyorsítják, jobbá teszik, megkönnyítik a folyamatot. Ebben a videóban ez jön, tartsatok velem ma is! Kezdjük először az alapanyagokkal. Hát a sör legfontosabb alapanyaga az árpa, méghozzá az árpa maláta, ami ez. Tulajdonképpen így ránézésre pont olyan, mintha sima takarmányárpa lenne, de hát azért ez ne tévesszem meg. A takarmányárpát én semmiképpen nem ajánlom sör készítésre, ugyanis az egy nagyon más minőséget képvisel, nem arra van kitenyésztve, és ráadásul a sör készítéshez nem is sima árpa, hanem ahogy mondtam, árpa maláta szükséges. Hogy ez mit jelent? Az árpából úgy lesz árpa maláta, hogy a sörárpa gyárban erre speciálisan alkalmas berendezésekkel ezt megnedvesítik, elindítják a csírázási folyamatot, és mielőtt még a csíra a mag belsejéből kibújna, előtte ezt megállítják azáltal, hogy megszárítják ezt a malátát, és erre azért van szükség, mert tulajdonképpen a sörfőzés során nekünk arra van szükségünk, hogy az árpának a belsejében lévő fehér, porszerű keményítőt lebontsuk cukorrá. Ehhez viszont szükség van ahhoz, hogy ez a csírázási folyamat elinduljon, ugyanis a mag, amikor elkezd csírázni, akkor képződnek a belsejében olyan enzimek, amelyek utána a keményítőt cukorrá tudják bontani. Tehát egyfajta természetes enzimeket állítunk elő, vagy állítanak elő a malátagyárban olyankor, amikor ezt a csírázást megindítják, és aztán megállítják akkor, amikor már az enzimek kifejlődtek, de a keményítő az még keményítő formában van a magban. Így kapjuk meg szárítottan a sörfőzőboltban a malátát, és utána ezt kell majd nekünk a fazekunkban vagy a sörfőzőgépünkben átalakítani. De először ahhoz, hogy ezt a malátát el tudjuk kezdeni feldolgozni, ahhoz először fel kell aprítani, hiszen így egészben a magokból nem tudna kiszabadulni a keményítő, hogy aztán átalakuljon cukorrá. Ezért fel kell aprítani, ezt gondolhatná bárki alapból, hogy hát simán le lehet darálni, de igazából ezt én nem ajánlom. Méghozzá azért nem, mert ugyan maga a mag megfelelő apróságúra aprítható egy nagyobb lyukú rostán keresztül darálva, mondjuk akár egy terménydarálóval is, de olyankor a magnak a héja, ugye az árpának a külsején ilyen kemény, merev maghéj is található. Ez a héj is felaprítódik a darálás során, ami nekünk nem jó, mert olyankor a szűrés során össze tudna tömörödni a nedves maláta. Az a lényeg, hogy nekünk olyan aprítási eljárásra van szükségünk, ahol maga ez a maghéj, ez nem aprítódik fel apróra, és ez pedig a roppantás. Itt van egy ilyen, ez az egyik legegyszerűbb fajta, kézzel is, hajtókarral is hajtható, de akár egy akus csavarozóval is meghajtható malátaroppantó. Ez úgy működik, hogy itt a belsejében 2 darab henger található, amelyek egymással szembe tudnak forogni, hogyha itt kívül ezt a hajtórudat meghajtjuk, vagy egy kézi hajtókarral, vagy ahogy mondtam, a csavarozóval, akkor ezek a hengerek egymással szembe forognak, ezeknek a távolsága egymáshoz képest
állítható, és így beállíthatjuk, hogy milyen szemcseméretre szeretnénk aprítani a malátát, és ezeken keresztül küldve a maláta tulajdonképpen összetörik, de úgy, hogy közben a szemeknek a héja, ez a külső maghéja, ez egyben marad, és számunkra a sörfőzéshez ez adja a legjobb eredményt. Egy ilyen roppantó olyan 30-40 ezer forint körül kapható, de igazából nem szükséges megvenned, hogyha nem akarod, ugyanis a sörfőző boltokban a malátát kérheted roppantva, és akkor ők tökéletes állagúra leroppantva fogják neked adni. Én azért vettem magamnak már jó pár évvel ezelőtt egy ilyen roppantót, mert én vidéken élek, messze a sörfőzőboltoktól, és általában ezért, hogy a szállítási költséget optimalizáljam, nem egy sörre való alapanyagmennyiséget szoktam egyszerre venni, hanem inkább legalább 2-3-ra valót. Viszont a maláta sokkal jobban eláll, sokkal jobban megőrzi az íz és illatanyagait, hogyha egészben van, és nem pedig roppantva, és ezért én egészbe szoktam megvenni, és mindig közvetlenül a sörfőzés előtt roppantom le. A folyamat következő lépése, hogy a malátában lévő keményítőt cukorrá bontsuk, ezt melegvízes környezetben tudjuk megtenni. Praktikusan ez azt jelenti, hogy fogjuk a leroppantott malátánkat, és beletesszük egy fazékba, megfelelő mennyiségű vízzel együtt, és elkezdjük melegíteni. Én először ezt a piros 25 literes fazekat vettem a sörfőzéshez. Ez nagyjából olyan 15 liter kész sör elkészítésére elegendő, ahhoz, hogy azt a 18-20 litert forralni tudjuk benne, amiből ennyi kész sör lesz, ahhoz ekkora edény feltétlenül kell, annál többet egyszerűen ebben már nem lehet kényelmesen megcsinálni. Aztán amikor rászoktam arra, hogy inkább 20-25 liternyi kész sört csináljak, akkor vettem ezt itt, ez az alatta látható körülbelül 40 literes rozsdamentes fazekat, és ebbe már nagyobb mennyiséget is lehet csinálni. Nyilván azt mindenkinek el kell döntenie, hogy mekkora mennyiségeket akar készíteni. Igazság szerint én azt szeretem, hogyha legalább 3-4 féle sör van itthon egyszerre lepalackozva, és ehhez, hogy ne legyen túl sok, mert azért nem piálok minden nap, ehhez inkább elég az én számomra az ilyen 15 literes főzetek, de egy időben nagyobbakat készítettem. A lényeg, hogy a sörfőzéshez, ami feltétlenül szükséges, az egy fazék, annak megfelelő méretben, amekkora adagokat akarsz főzni, és ami még szintén szükséges, hiszen melegíteni kell, különböző hőmérsékleteken kell különböző ideig tartani ezt a fazékban felmelegített vizes maláta keveréket, ahhoz kell egy gázsámoly, meg hozzá való gázpalack. Azért ajánlom ezt, mert amikor én elkezdtem több mint 10 évvel ezelőtt sört főzni egy 24 négyzetméteres kis minigarzonban, ott ilyen sima vaslapos villanytűzhely volt, és az egyszerűen nem tudta forrásban tartani még a 15-18 liternyi folyadékot sem abban a piros fazékban. Elképzelhető, hogy egy gáztűzhely képes erre, azt nem próbáltam, de ami biztos, hogy képes erre, főleg, hogyha meg már nagyobb mennyiségeket akarsz csinálni, az egy ilyen nagyobb teljesítményű, ilyen gázos gázsámoly. Ezt az égőfejet, ezt lehet kapni, én ezt úgy örököltem magát, ezt a rozsdamentes acél hegesztett vázat az apósomtól, de igazából ilyet nem annyira nagyon bonyolult csinálni is, meg egyébként készen is lehet ilyesmiket venni, meg hát nyilván legalább egy gázpalack kell hozzá, amivel ezt meg tudod hajtani. És ahhoz, hogy a megfelelő hőmérsékleteken tudja tartani a fazékban ezt a vizes maláta keveréket, ahhoz szükség van egy hőmérőre, mert ezt az ujjadat beledugva nem fogod tudni a hőmérsékletet pontosan megállapítani, és itt meglehetősen pontosan kell, tehát ilyen 64 fokos hőntartási fázist szoktam használni, 68-72, tehát itt azért néhány fok ide vagy oda sem mindegy. Én ehhez nagyon sokáig egy ilyen a húshoz való ilyen beszúrható hőmérőt használtam, ez is rozsdamentes acélból van, vízálló. Természetesen magát a hőmérő részét nem szabad a folyadékba meríteni, csak a szárát, ezért ehhez én ilyen alumínium lemezből készítettem egy ilyen tartót, amit így egy ilyen kampóval így bele lehet akasztani a fazéknak
a belsejébe, és akkor ezt itt lyukakkal lehet szabályozni, hogy milyen magasan legyen, és akkor úgy kell beállítani, hogy ez a szára, ez így elég jól elmerüljön a folyadékban, és akkor itt a tetejéről folyamatosan leolvasható a hőmérséklet. Ez az, amire feltétlenül szükség van. Egyébként ilyenből digitális is létezik, de szerintem ez olyan szempontból jobb, hogy nincsen benne elektronika, ami ott a fazék belsejében, ott azért a pára, a meleg gőz éri, ennek szerintem kevésbé árt. De igazság szerint, és már megint idejük adok ki, hogyha viszont van egy ilyen sörfőzőautomatád, akkor hőmérőre sincs szükséged, ugyanis ez digitálisan beépített hőmérővel méri a hőmérsékletet, és saját maga tartja a beállított, beprogramozott hőfokokat, tehát akkor külön hőmérőre sincs szükség, ha van egy ilyened. Meg mindehez valami keverőeszköz, egy nagyobb méretű fakanál, vagy egy ilyen lapos végű műanyag keverő. Én ezt direkt a sörfőzéshez vettem, ezzel az edény alján is, hogy véletlenül se kapjon le melegítés közben a maláta, így nagyon jól lehet vele kevergetni. Ez az, ami szerintem feltétlenül szükséges, ami nem feltétlenül szükséges, de nagyon jelentősen megkönnyíti a folyamatot, az egy ilyen sörfőző automata. Ez nemrég érkezett a Vevortól. A következő részben ebben fogunk készíteni egy American Pale Ale-t. Ott el fogom mondani, hogy mi az, amiben egy ilyennel sokkal egyszerűbbé válik a főzés, meg majd a következő lépéseknél meglátjátok azt is, hogy a szűréshez még külön eszközök kellenek, hogyha egy ilyened van, akkor ahhoz sem, mert ez arra is alkalmas, meg ráadásul ez elektromos árammal megy, nem kell hozzá drága gázt vásárolni, így, hogy nálunk napelemrendszer van, itt a háttérben láthatjátok, és itt van az egyik napelemsor, így nekünk az áram tulajdonképpen ingyen van, és így sokkal célszerűbb, hogyha elektromosan tudom megoldani a főzést. Ja, és ahogy már az előbb említettem, hát ugye a malátát vízben kell bizonyos hőfokokon bizonyos ideig tartani, tehát a sörfőzés a maláta után második nélkülözhetetlen alapanyaga a víz. Igazából én azt mondom, hogy kezdőként simán csapvízzel bármilyen sört meg lehet főzni. Az, hogy a különböző sörtípusoknak milyen lágyságú, milyen keménységű víz a legideálisabb, azt ebben a videóban nem fogjuk tárgyalni, lesz majd olyan rész, ahol a sörtípusokról és a hozzájuk szükséges speciális alapanyagokról és eljárásokról fogok beszélni, ott majd ezt is megnézzük. Vannak olyan sörök, amihez kifejezetten lágyított víz az ideális, például a pilzeni típusok ilyenek, de kezdőként szerintem ezzel nem érdemes foglalkozni, nyugodtan megcsinálhatsz mindent csapvízből, aztán később majd ebbe is bele lehet menni. Miután a fazékban vagy az automatában a megfelelő időtartamokig a megfelelő hőmérsékleteken tartottuk a vizes maláta keveréket, ez sörtípusonként változik, ebben a részben megint nem fogok belemenni, hogy milyen hőfokok mennyi ideig. A lényeg, hogy miután ez megtörtént, a folyadékot, ami tulajdonképpen ekkorra már egy ilyen borostyán színű, a sörtípustól függő, hogy milyen színű magas cukortartalmú folyadék, ezből lesz a sör, ezt külön kell választanunk magától a malátának a maradékától. Ez a rész a szűrés, amit legegyszerűbben úgy tudsz megoldani, hogyha beszerzel egy ilyen alul átfúrt és csappal ellátott műanyag vödröt, és ebbe pedig egy ilyen lábakkal ellátott, perforált, lyukacsos, rozsdamentes acéllemezt, ezt is én sörfőző boltban vásároltam. Ez pont olyan átmérőjű, hogy pont ebbe a 30 literes vödörnek az aljába úgy beleilleszkedik, hogy körülbelül a lábak ilyen magasan tartják, tehát itt a csap fölött. Tehát hogyha ennek a szűrőlemeznek a tetejére a fazékból az ember rámeri mondjuk egy ilyen műanyag mérőkancsóval ezt a malátás folyadékot, akkor utána a csap megnyitásával le lehet ereszteni a folyadékot, és a szűrőlemez fölött pedig ez a roppantott és már a cukortartalmát elveszített maláta fent marad. Erre nekünk utána nincs szükségünk, én a tyúkoknak szoktam adni, nagyon szeretik, de egyébként a komposztálóba is tökéletesen komposztálható, és lebomlik, és utána
remek tápanyag lesz belőle a növényeknek. Szóval, ami feltétlenül szükséges a szűréshez, az egy ilyen vödör, meg egy ilyen szűrőlemez. Én régebben a legelső néhány főzésemnél ehelyett a viszonylag erős saváló anyagból készült lemez helyett próbáltam akkora serpenyőre való sütés, olaj, fröccsenés, gátló, ilyen vékony szálakból, egy ilyen kereten ilyen vékony szálakból készített ilyen fröccsenésgátló lemezt használni. Az nyilván olcsóbb ennél, de egyszerűen az annyira gyenge, meg mivel nincs lába, nem támaszkodik fel rendesen, meg nagyon nehéz is pont akkora méretűt találni, ami pont jó lesz a vödörnek az aljába, hogy az egyszerűen nem alkalmas erre a feladatra. Én azt mondom, hogy erre feltétlenül érdemes kiadni a pénzt, mert ez nagyon megkönnyíti az ember dolgát. Szóval ami feltétlenül szükséges egy vödör, meg egy ilyen szűrőlemez, meg egyébként én egy ilyen, hát nem is tudom, talán 10 mm belső átmérőjű szilikoncsövet szoktam még használni ide a vödörnek a csapjára. Na, pillanat. Így ráhúzva, és akkor ezen keresztül eresztem le egy másik, például ebbe a műanyag vödörbe a folyadékot, hogy ne úgy csobogjon bele magasról, mert ez az olyankor ilyen körülbelül 72-74 fokos folyadék olyankor oxidálódhatna, az nem tesz jót a sörnek, ezért, hogyha egy ilyen csövön ereszted le az alatta lévő vödörbe, akkor sokkal jobban meg lehet őrizni a sörnek, a sörlének a megfelelő állagát. Szóval ezek, amik szerintem feltétlenül szükségesek, hogyha viszont van egy ilyen sörfőző automatád, már megint ehhez térek vissza, akkor ilyen szűrővödörre, meg szűrőlemezre nem lesz szükséged, ugyanis ezzel az automatával saját magát ezt a szűrési folyamatot is meg lehet oldani. A szűrés után a következő lépés a komló forralás. Ez azt jelenti, hogy a leszűrt cukortartalmú lét visszatesszük a fazékba, vagy hát az automatában benne marad, mert abból ki se vesszük, abból magát a malátát vesszük ki. Ezeket majd folyamatában mutatni fogom egy következő videóban. A lényeg, hogy magát a lét azt fel kell forralni, és legalább 60 percen keresztül kell forralni, és eközben jön a sörnek a következő fontos, a harmadik fontos alapanyaga, a komló, amit hát vagy termelhetsz magadnak, nekünk van itt a kertben, mindjárt megmutatom, vagy pedig hát leginkább én azt ajánlom, hogy vehetsz a boltban, ilyen különböző 30-50 és 100 grammos kiszerelésben, ilyen zsugorfóliában, zsugorcsomagolásban lehet kapni komló pelletet. Azért jó, hogy ilyen zsugorban van, mert így ugye a komlónak tulajdonképpen az ízét és az illatát akarjuk érezni a sörben, és hát így ez teljesen ilyen aromazáró csomagolás. Én egyébként ilyen kis lezárható dobozkákban szoktam felbontás után tartani, hogyha nem használom el egyből, és egyébként ez így néz ki, olyasmi, mint a nyúltáp, és hát ugye nagyon sokféle komló kapható az ilyen sörfőzőboltokban. Ez például a Magnum, ez egy keserű komló, ez arra szolgál, hogy a sörnek a keserűségét megadja, de vannak olyanok, aminek a keserűséget adó alfasav tartalma alacsonyabb, arra vannak kitenyésztve, hogy kifejezetten kellemes illatot és ízt adjanak a sörnek, ezeket hívjuk aromakomlóknak, van olyan, ami keserít is, meg ízt és illatot is ad, ezek a vegyes használatú komlók. Igazság szerint ez is sörtípusonként változik, hogy mennyi és milyen komló kerül bele. Ebben a videóban ebbe sem megyünk bele részletesebben. Azt azonban elmondom, hogy mire való a komló. Eredetileg arra találták ki, hogy tartósítsa a sört, hiszen régen, több száz évvel ezelőtt, amikor se hűtés nem volt, se tökéletesen záródó palackok nem voltak, nagyon nehéz volt megoldani azt, hogy a sör hosszabban, akár néhány napnál hosszabban tárolható legyen, viszont Angliából az indiai gyarmatokra, az ott élő angolok számára is akartak sört szállítani, és ekkor jött létre az IPA, az India Pale Ale,
aminek tulajdonképpen az volt a lényege, hogy baromi sok komlót raktak bele, ugyanis a komló tartósítja a sört, és ez így elállt azon a hosszú hajóúton is, amíg oda tudták szállítani fahordókba Indiába. Az igaz, hogy baromi keserű lett tőle, amit eleinte az emberek nem szerettek, hiszen az keserűség az egyik legkellemetlenebb íz az ember számára, de hát azért idővel, mivel összekapcsolódott az alkohol kellemes hatásával, megszerették az emberek, és aztán egy idő után meg már úgy tűnik, hogy elhagyhatatlan része lett a keserűség a sörnek. Nyilván például a pilzeni típusúakban erősebben, egy búza sörben meg egészen kismértékben van csak jelen a keserűség. Ebbe is majd egy másik videóban fogunk részletesebben belemenni. A lényeg, hogy komló szinte minden sörben kell, és ezt ebben a fázisban tudjuk hozzáadni. Ezt megtehetjük úgy is, hogy egyszerűen szimplán csak beleszórjuk a sörlébe a forralás közben a komlót. Én ezt azért nem ajánlom, mert egyrészt így nem tudjuk kontrollálni, hogy mennyi ideig lesz benn, hiszen ha beleszórtuk, akkor végig benn lesz. Másrészt meg utólag nagyon nehéz a palackozás előtt kiszűrni a sörből a komlót, felesleges pepecselésnek tartom. Ha meg bent hagyjuk az erjedés során, akkor az meg főleg már kontrollálhatatlan, hogy mennyi keserűség és íz és illatanyag oldódik bele. Ráadásul, hogyha túl sokáig tartjuk bent a komlót, akkor az íz és illatanyagokból nagyon sok kipárolog, nem marad bent a sörben. Tehát sokkal jobb, hogyha azt mi kontrolláljuk, hogy mennyi ideig akarjuk bent tartani a sörben, a forralás közben a komlót. Én először erre egy ilyen rozsdamentes acélhálóból készült, olyasmi ez, mint egy teatojás, csak sokkal nagyobb méretű. Ezt használtam, ezt egy ilyen kampóval, amit az előbb a hőmérőnek a beakasztásához is használtam, egy ilyen kampóval így föl lehet ide akasztani a fazéknak az oldalára belül, és akkor ebben a belsejében ászik a komló, nem jut bele a sörben, és amikor úgy érezzük, hogy elég, akkor ki tudjuk venni, vagy közben akár lehet még hozzá is tenni. És hát aztán egy idő után ezt lecseréltem egy ilyen sokkal nagyobbra, méghozzá azért, mert a sörök többségéhez, főleg ennél az ilyen 15 vagy 25 liternél még elég ez a méret, mert mondjuk, mit tudom én, összesen használunk egy 50 g-nyi komlót, és az ugyan nedvesen megdagad, de az még úgyis ebbe bőven belefér. De például egy ipánál, ahol akár 100 g fölötti komló mennyiséget is használhatunk egy ekkora sörfőzethez, akkor az már ebben egy túl nagy mennyiségű anyag lett, túl tömör lett, nem tudott jól átjárni a folyadék, ebben a nagyban pedig ráadásul ennek az alja nem lyukacsos, ennek meg az alja is, tehát sokkal jobban át tudja járni a folyadék, meg ebbe sokkal jobban eloszlik az a nagy komló mennyiség, és így sokkal jobban bele tud oldódni a sörbe. Hát ebbe a kis fazékba csak így bele lehet állítani, a nagy fazékba viszont itt ennél az akasztójánál így bele lehet akasztani a belsejébe, és akkor ott nagyon szuperül megáll. Egyébként ugyanez a sörfőző automatához is a komlóforralás során használható, sőt ez, ami a kezemben van, nekem van egy másik ugyanilyen is, ez ráadásul az automatának a tartozéka, ezt is adják hozzá. Úgyhogy, na, tehát a komlóforraláshoz, ami feltétlenül kell, szerintem az valami fajta ilyen rozsdamentes acél hálós dolog, amivel a komlót bele tudod tenni, és a megfelelő időben ki is tudod venni. Meg lehet oldani nélküle, de azért ezzel sokkal jobban. Miután a komlót megfelelő ideig bent tartottuk a sörlében, ezek után a komlót kivesszük, és a lehető leggyorsabban le kell hűtenünk a sörlét olyan hőmérsékletre, ilyen 25 fok alá, hogy az élesztővel be lehessen oltani. Én ehhez nagyon sokáig egy ilyen 90 literes dézsát használtam, amiben így bele lehet állítani a fazekat. Egy slaggal köré engedtem a csapon keresztül hideg vizet, és akkor utána a sörlét kevergetve hűtöttem benne. Hát ehhez még télen is, amikor nagyon hideg víz jön a csapból, akkor is legalább 3-szor le kellett cserélni
a dézsában a vizet, amikor nyáron meg a csapból is 25 fokos víz jön, akkor meg legalább 4-szer, hogyha meg végképp nem akar lehűlni, akkor még akár fertőtlenített jégakukat is lehet a sörlébe tenni, hogy minél gyorsabban lehűljön. Természetesen ilyenkor is a beakasztott hőmérővel lehet folyamatosan kontrollálni a hőmérsékletet, azon látod, hogy hol tart, és akkor annak megfelelően lehet még tovább hűteni. Erre a minél gyorsabb lehűtésre azért van szükség, mert ugye maga a forró sör, amikor a forralás közben 100 fokosan, az fertőtlenítődik, tehát akkor még nem tud megromlani, de ahogy elkezded lehűteni, és olyan 50 fok alá megy a hőmérséklete, akkor már viszont akár a levegőben található különböző mikroorganizmusok által befertőződhet, és az a cél, hogy a lehető legrövidebb ideig legyen szabadon olyan hőmérsékleten, ahol ez megtörténhet, tehát ezért szoktuk azt mondani, hogy egy ilyen fél órán belül ilyenkor le kell tudni hűteni a 100 fokról 25 fok alá. Ugye, vagy ezt alkalmazod, hogy beleteszed a dézsába és úgy lehűtöd, vagy van egy másik módszer, az egy ilyen hűtőspirál. Egyébként ez is ennek a sörfőző automatának a tartozéka, ilyeneket külön is lehet venni, külön olyan 20-30 ezer forint körül van egy ilyen spirál, ehhez az automatához ezzel a Hopspiderrel együtt gyárilag adják. Ez úgy működik, hogy bele kell tenni a fazékba, amiben a sörlé található, és akkor az egyik végére, ugye látod, két végződése van, az egyik végére egy slagon keresztül rá kell kötni a hideg vizet, a másik végén pedig ugye kijön a spirálban, a meleg sörlébe merített spirálban felmelegített víz, és ezáltal nagyon egyszerűen és nagyon gyorsan le lehet hűteni a sörlét, anélkül, hogy egy ilyen dézsával kelljen szórakozni, csak hát ugye ez megint egy plusz kiadás, egy ilyen dézsa néhány ezer forint, ez meg azért jóval több, vagy pedig ha veszel egy ilyen automatát, akkor ahhoz adják, szóval dézsa feltétlenül szükséges, egy ilyen viszont jelentősen megkönnyíti a dolgot. A lényeg, hogy le kell hűteni 25 fok alá, és azért 25 fok alá, mert itt jön be a sörnek a negyedik legfontosabb alapanyaga, a sörélesztő, amiből rengetegféle kapható. Ez a Safe Ale márka, de egyébként én másmilyen márkákat is szoktam használni. Jellemzően a különböző sörtípusokhoz különböző fajta kitenyésztett direkt ahhoz a sörtípushoz való sörélesztő ajánlott. Ebben most megint nem fogunk belemenni ebbe a videóba, de egy következő részben majd erről is fogok beszélni. A lényeg, hogy a sörélesztő az jellemzően ilyen 10-12 g közötti csomagokban kapható, ez így nagyjából egy ilyen 15-25 literes főzethez elegendő, és igazából tulajdonképpen ez az, ami a sört, a cukros oldatot sörré erjeszti, ez az, ami az oldatban lévő cukrot átalakítja alkohollá és széndioxiddá. Viszont ezt már nem a fazékban fogjuk megcsinálni, hanem zárt körülmények között, legegyszerűbb módon egy erjesztő vödörben, amilyen például ez, vagy éppen ez, amit az előbb a szűréshez is mutattam, a nagyobbik az egy 30 literes, ez a kisebbik, ez pedig egy 20 literes. Minden esetre ehhez is ajánlott olyan vödröt használni, aminek csapja van, és megfelelően záródik a teteje, méghozzá azért, mert az erjesztés során zártan kell tartani a sört, pont azért, amit az előbb mondtam, hogy ne tudjon elfertőződni, hanem pontosan az erjedési folyamat játszódjon le benne, amit mi szeretnénk, ne pedig valami másmilyen, mert akkor kellemetlen ízű, romlott dolgok tudnak keletkezni. És ahhoz, hogy az élesztő hatására képződő széndioxid, ugyanis a cukor az széndioxiddá és alkohollá válik az erjedés során körülbelül fele-fele arányban. A széndioxid az el tudjon távozni, ne robbanjon fel a lezárt vödör, ahhoz szükséges még az úgynevezett kotyogó, amibe bizonyos mennyiségű vizet téve egy ilyen vízréteggel tulajdonképpen lezárja, ez ide a vödörnek a tetejébe jön, egy vízréteggel lezárja a vödröt, kifelé tudnak jönni rajta a buborékok, de befelé viszont nem tudnak a számunkra káros dolgok a levegőből bejutni, tehát az erjesztéshez, amire feltétlenül szükségünk van, az egy ilyen
erjesztő vödör, csappal, hogy aztán a palackozásnál majd a csapon keresztül egyszerűen tudjuk a palackokba adagolni a sört, és egy kotyogóval, ami az erjesztés során ezt lezárja. Nyilván a vödör, az erjesztő vödör méretét az szerint kell meghatározni, hogy mekkora mennyiségű sört főzöl. Egy ilyen műanyag vödörrel igazából jól meg lehet oldani az erjesztést. Én nagyon hosszú évekig ezt használtam, de azért ennek vannak hátrányai. Mutatom például, hogy látod, ennek a belsejében ilyen barnaság van, pedig én megfelelő tisztítószereket használok, ez mégsem jött ki, ugyanis a szűrés során ez a korábban mutatott perforált lemeznek a széle itt összekarcolja a vödörnek a belsejét, és oda a karcokba bele tud rakódni jobban a szennyeződés, és utána ez már a fertőtlenítésnél is problémát okozhat. Meg mivel lapos az alja, ezért az alul az erjedés végére leüllepedő, felgyülemlő, élesztő réteg is a palackozás során bejuthat a sörbe. Ezeket a problémákat a tisztítás, fertőtlenítés és a palackozás ilyenfajta problémáit tökéletesen ki lehet küszöbölni egy rozsdamentes acél tölcséres aljú erjesztő tartállyal. A mai napon fog érkezni egy ilyen, már jön vele a GLS, de mostanáig még nem ért ide, meg fogom majd azt is mutatni. Végre ebből a szempontból is szintet lépek, és egy ennél sokkal jobb erjesztő tartályt fogok használni, de alapvetően ugye egy ilyen műanyag vödör és kotyogó az, ami feltétlenül szükséges. Ha jobbá akarod tenni a főzésedet, akkor egy rozsdamentes acéltartállyal ezt nagyságrendileg lehet javítani, és egyébként meg, hogyha például nyomás alatt akarsz erjeszteni, hogy utána ne kelljen külön széndioxidot fejleszteni az üvegben, ebbe is belemegyünk majd, hogy miről beszélek, akkor arra léteznek kifejezetten erre is alkalmas erjesztőtartályok, amilyen például a Fermzilla, itt mutatom a képen, ez egy csomó kiegészítővel nagyon sokféle extra funkciót tud kínálni, ezeket én nem használnám ki, én egyszerű erjesztési eljárást szoktam alkalmazni, nekem ez a rozsdamentes tartály bőségesen elég lesz. És amiről még nem volt szó, az a fertőtlenítés, ugyanis amiután lehűtöttük a sört 25 fok alá, utána minden, amivel érintkezik, azt fertőtleníteni kell, hiszen, ahogy mondtam, utána már nagyon könnyen befertőződhet, és akkor a sörünkből egy rossz ízű, rossz illatú elé keletkezik, nem pedig egy finom sör. Tehát mindent fertőtleníteni kell. Ehhez én ezt a Chemipro Oxy nevezetű szert szoktam használni, ez egy ilyen fehér por, amit vízben oldva aktív oxigént fejleszt, és ezzel nagyon hatékonyan tisztít és valamilyen szinten fertőtlenít is, de hogyha az ember biztosra akar menni, akkor érdemes a fertőtlenítésre magára egy ennél durvább szert használni, ez pedig a foszforsav, ezt megfelelő arányban higítva ezzel átöblítve mindent, ami a sörlével érintkezni fog a palackozás előtt, ezzel tökéletesen lehet fertőtleníteni, és hát ugye ahhoz, hogy a vödröket, meg egyebeket fertőtleníteni tudjuk, ahhoz én egy ilyen mosogató szivacsot szoktam használni, ezzel belül át lehet törölni. A sörös üvegek fertőtlenítéséhez, illetve kimosásához különböző fajta üvegmosókat lehet használni, és még egy ilyet is szoktam én, ide a tálca részébe beletéve a foszforsav oldatot, és így lenyomva, ez így belespricceli a tisztítószert az üveg belsejébe, és azt utána fejjel lefelé tárolva szépen kicsöpög belőle, és tökéletesen fertőtlenítve lesz az üveg palackozás előtt, és hát azt is szeretnénk tudni az erjesztővödörbe rakás előtt, hogy mekkora a sörünknek a cukortartalma, hiszen ez fogja majd meghatározni, hogy mekkora alkoholtartalomra számíthatunk. A cukortartalmat azt egy ilyen úszó fokolóval lehet a legegyszerűbben megmérni. Ez gyakorlatilag ugyanolyan, mint a borfokoló, csak más az osztása, ugyanis a sörnél általában olyan 0 és maximum 20 balling fog
között szokott lenni a cukortartalom, a bornál meg inkább 30, akár 30 fölött is bőven lehet a cukortartalma a mustnak, tehát egy kicsit más osztású a sörhöz és a borhoz való fokoló, de ugyanúgy működik, kell hozzá, vagy hát legalábbis célszerű hozzá egy ilyen mérőhenger, amit teleengedünk a sörlével, és aztán ezt beletesszük, és ameddig lebeg, ameddig úszik, leolvasható itt a skáláról, hogy mekkora a töménysége, mekkora a cukortartalma a sörlének, ezt is majd egy következő videóban mutatni fogom. Ezzel célszerű lemérni már az erjesztőbe rakás előtt a sörlé cukortartalmát, majd pedig az erjedés után a sörlét ismét érdemes vele megmérni, és akkor a kettő közötti különbségből ki lehet számítani, hogy mekkora lett a sörnek az alkoholtartalma. Ebbe sem megyek bele most, majd egy következő videóban. És akkor ezek után lezárjuk szépen az erjesztőt, és egy 10-14 napig békén hagyjuk, ez alatt szépen a kotyogón keresztül a termelődő szén-dioxid kijön, azt már látni fogjuk, 5-6 nap után már nem nagyon bubizik, de ilyenkor még azért érdemes hagyni, mert ilyenkor még azért zajlanak a folyamatok, és hát megtörténik az erjedés, és ezután ahhoz, hogy a sörünk tartós tudjon maradni, ahhoz érdemes palackozni, amit ugye tökéletesen le tudunk zárni, majd mutatom, hogy hogyan. De először nézzük meg a palackokat. A kereskedelmi forgalomban alapvetően 3 féle található. Én most ilyen barna fél literes palackokról beszélek, szerintem a barna jobb, mert az a fényt kevésbé engedi be, és így jobban tartósabb lesz benne a sör. Én ezt a fajta modern, ilyen szűkülő nyakút nem igazán ajánlom, mert ennek az anyaga vékonyabb, ez nem igazán több utas palacknak készült. Ennél sokkal jobb a hagyományos, régi fajta alakú sörös üveg, ezeknek az anyaga vastagabb, és ezek az üvegek jóval tartósabbak, hiszen mi nem egyszer akarjuk használni, hanem jó párszor újra tölteni. Nekem vannak olyan üvegeim, amik már 10 éve megvannak, hogyha bemész egy olyan helyre, ahol üvegvisszaváltással is foglalkoznak, akkor általában ott az üvegnek és a ládának a visszaváltási áráért tulajdonképpen vehetsz tőlük üres üvegeket, akár rekeszestől. Nekem van itthon legalább 7 rekesznyi üres üvegem műanyag rekesszel együtt, hiszen nyilván abba sokkal egyszerűbb tárolni őket. És a legjobb szerintem az a csatos üveg, ezek jóval drágábbak is, tehát ha üvegvisszaváltós helyen veszed, akkor is jóval többe fognak kerülni. Most nem tudom egyébként, hogy ezzel az ilyen 50 forintos új rendszernél mi a helyzet. Én ezeket az összes üveget meg rekeszt még akkor szereztem be, amikor még nem ez a mohós 50 forintos rendszer volt. Azt, hogy ebben hogyan lehet üres üveget szerezni, azt nem tudom. A lényeg, hogy a legjobb szerintem ez a csatos üveg, mert ehhez nem kell mindig új kupakot venni, hanem a saját csatjával lezárható, ráadásul ezek általában nagyon vastag anyagú, nagyon tartós üvegek, és idővel ezt a gumit, itt a csaton lévő, dugón lévő gumit lehet cserélni, hogyha eldeformálódna, és akkor tovább lehet használni az üveget, és ráadásul erre nem kell kupak, a másik 2 félére viszont igen, ilyen sima, ezt koronazárnak hívják, ez a sima, normál sörös kupak, ilyet a sörfőzőboltokban be lehet szerezni, általában ilyen nagy 100-as vagy több 100-as csomagban, nem túlzottan drága, és akkor ezt egy ilyen koronazáró eszközzel így rá lehet nyomni az üvegnek a tetejére, meg is mutatom. Így ráteszed, és ezt a 2 kart lenyomod, és tökéletesen rá van zárva a kupak. Ez így pontosan ugyanolyan, mint amit gyárilag kupakoznak le. Szóval a házi sörfőzéshez szerintem feltétlenül kellenek soros palackok, meg szerintem feltétlenül kell hozzá kupak és egy ilyen kupakozó készülék. Ezek
nem olyan nagyon drága tételek. Egyébként, hogyha valaki még jobban bele akar menni, és otthon csapolt sört szeretne inni a saját söréből, akkor vannak olyan tölthető 5-10 meg 20 meg még nagyobb literes, otthon akárhányszor megtölthető kis sörös hordók, kis kegek, amihez sörcsapot is lehet csatlakoztatni, és akkor otthon is lehet csapott sört készíteni. Én sokkal egyszerűbbnek találtam azt, hogyha így fél literenként, vagy természetesen akár 0,33-as palackokba is lehet palackozni, tehát lepalackozom a saját sörömet, és akkor így bármeddig eláll, akkor bontom fel, amit akarok, amikor akarok. Én nem akartam nagyon sokat áldozni, ezek a kisméretű hordócskák nagyon drágák azok, amelyek így sokszor újra tölthetőek és csappal használhatóak. Nekem erre nem volt szükségem. Na de valahogy a palackba bele kell juttatni az erjesztő vödörből a már leerjedt sört. Erre egy ilyen, pont nemrég kérdezte valaki, mert ugyanis egyébként van egy 3 évvel ezelőtt készült videóm, ahol egy rövid videóban nagyon röviden áttekintettük az egész sörfőzési folyamatot, és ahhoz hozzászólásként írta valaki, hogy ez micsoda, hogy hívják, amivel a videóban a sör palackozásánál beleengedem a palackokba a sört. Hát kérlek szépen, ez a palackozó szifon, ez úgy működik, hogy ide rá lehet húzni a csapra, ugye a csapot megnyitod, itt van benne a leerjedt sör, és ennek olyan az alja, itt egy ilyen rugó ellenében benyomható, hogyha nincs benyomva, akkor zárva tartja a csövet, hogyha pedig így fölfelé ezt benyomod, akkor pedig ereszti a sört, tehát így beledugod az üveget, és az üveg aljával az alján azt a kis zárópöcköt felnyomod, és így az üveg megtelik, és amikor úgy látod, hogy elégséges, akkor egyszerűen csak elengeded, itt ez a pöcök elzárja, és már is pontosan annyi van az üvegben, amennyi kell. Ez egy nagyon egyszerű, nagyon olcsó, nem tudom, 1000-1500 forintos kis cucc, de nagyon megkönnyíti az ember dolgát. Nyilván úgy is lehetne palackozni, hogy ide ráhúzol egy sima csövet, és akkor folyton nyitod meg, zárod a csapot, és úgy töltöd meg a palackokat, de hát na, azért ez sokkal egyszerűbb. Meg itt is fennáll az, hogy ugye mivel ez a szifon teljesen lent van az üveg alján, és onnan tölti, egyáltalán nem csobog, nem érintkezik a levegővel, míg hogyha pedig a csapon úgy ereszted bele közvetlenül az üvegbe, akkor ott azért sokkal több levegővel érintkezik, és még a lezárás előtt is esetleg befertőződhet. Ja, azt nem mondtam az előbb, hogy a fertőtlenítő szerek használatához egy gumikesztyű nagyon ajánlott, hiszen például ez a foszforsav, ez egy nagyon erősen maró anyag, ezt puszta kézzel nem igazán kellemes fogdosni, úgyhogy valami fajta gumikesztyűt érdemes beszerezni. Ahhoz, hogy a sörünk szénsavas legyen, ahhoz a palackban kell szénsavasítani, hiszen ugye az erjesztő vödör az nem zárt, hanem a kotyogón keresztül kimegy belőle a széndioxid, tehát ahhoz, hogyha azt akarjuk, hogy a sörünk szénsavas legyen, ahhoz a palackozáskor újabb adag cukrot kell beletennünk, hiszen a benne lévő az már mind leerjedt, és az a beletett cukor a lezárt palackban leerjedve néhány hét alatt ki fogja fejleszteni azt a széndioxid mennyiségét, amitől bubis lesz a sör. Ahhoz, hogy ezt ki tudjuk mérni, ugye egyrészt kristálycukorra van szükségünk, másrészt egy ilyen egyszerű, grammos pontosságú konyhai mérleg sem árt, hogyha van egy ilyen mérőkancsót, például már a szűrésnél is mutattam, ez ilyenkor is nagyon jó, ebbe kiszámoljuk, hogy hogyan lesz, mondjuk én 3 grammnyi cukrot szoktam rakni egy fél literes palackhoz, kiszámoljuk, hogy hány palackunk lesz összesen, annyi cukrot beleteszünk az edénybe, és azt meleg vízben fel kell oldani, olyan mennyiségű vízben. Én úgy szoktam kiszámolni a cukor és a víz mennyiségét, hogy egy ilyen kis egyszerű gyógyszertárban kapható fecskendővel 5 ml ilyen cukoroldatot kelljen adagolnom egy palackba. Én számomra ez sokkal egyszerűbb, amúgy beleszórhatnám a 3 g cukrot is, de számomra sokkal egyszerűbb egy ilyen fecskendővel egy oldatot felszívni és belespriccelni a palackozáskor minden palacknak az aljába,
és arra szoktam ezzel a szifonnal rátölteni a sörlét, és utána egy ilyen 10-14 nap alatt a palackban kifejlődik a megfelelő szén-dioxid, és akkor onnantól kezdve fogyasztható lesz a sör. Nos, hát mára ennyi. Én is érzem, hogy ez a videó egy kicsit szárazra sikeredett, de hát egyszerűen muszáj volt, hogy végigmenjünk a szükséges alapanyagokon és eszközökön ahhoz, hogy el lehessen kezdeni a főzést. Ebből, hogyha ezeket beszerzed, akkor te is neki tudsz otthon állni. A következő videó, ami hamarosan jön, már sokkal izgalmasabb lesz, ugyanis ezzel az automatával egy apát, egy American Pale Ale-t fogunk készíteni, ráadásul hidegkomlózva. Tartsatok velem akkor is, hogyha ez a videó hasznos volt a számotokra, akkor kérek egy lájkot, és iratkozz fel, ha még nem vagy, hogy ne maradj le a következő részekről. Találkozunk hamarosan. Sziasztok! Na, és közben megjött az említett terjesztő tartály is, hát nézd meg, hát nem szép. Na, ebből fogunk már legközelebb sört készíteni. Woke up one morning, it was dark before I could see. Opened my eyes, there was nothing in front of me.